Látva van a szája, geci csorog le a torkán. Melédből kapott, lejött puncid lesz a tortám. 3 milli álba, indulhat a botrány. Megbaszom a picsátok, mint az országot Orbán. Látva van a szája, geci csorog le a torkán. Melédből kapott, lejött puncid lesz a tortám. 3 milli álba, indulhat a botrány. Megbaszom a picsátok, mint az országot Orbán. Reggel 7, hátamon a baszatáska. Idegen gágyikat fújhatok éppen a lakásban. Nem kellett a vadmacska, nálunk mindig baszatás van. 3-an vannak ellenem, nem kicsi a rakácsja. A szilikon dirikről lövöm fel a lány. Mellé üt a szívem megint, ezért járok fel alá. A pillanatnak élek, mindig tudom mi a vibe. Nem segít már rajtam, semmiféle miatyánk. Nem prostituált, hanem mosogat a lányka. Új poszt cif, egyből megy a kuro like-ban. Követni nem lehet, hogy 2000 hány van. Heti szinten jönnek hozzám, nem is tudom hányan. Látva van a szája, geci. Hogy itt? Mert csak a későséget mutatja. Akkor meg mi a? Valahol én vagyok itt Azt mondja, hogy nézd. erre a pályára szavazom, mert itt olyan jó spotot találtam. Jó. Itt mindig elrát. Gigi. Nem ez olyan nehéz, ez biztos. Oké. És pinkés. Pont a pinkést kell pinkelni. Ting. Nem is olyan rossz a pink. De Miért? jó, rózsaszín. Az így változok át. Van terve, nem mondom. Nehogy lebuktassatok, mert én egyből kirégyelek rajta. De ha... Ez így jó lesz. Csíí, tesó! Mi van? Én jobban elbújtam. Te ott vagy is észreveszéltél, vagy én nem.